Vajon melyik az a madár, amelyik a világ leggyönyörűbb, legösszetettebb énekét fejlesztette ki? Nos, úgy vélem, bőven vannak jelentkezők, de ez itt egész biztosan a legjobbak között van. A pompás landfarkú madár Dél-Ausztráliából. Megtisztít egy helyet az erdőben, hogy színpadot készítsen koncertje számára. Hogy rávegye a nőstényt arra, hogy közelebb jöjjön és megcsodálja pompás tollazatát, a legbonyolultabb dalt énekli el, amire csak képes. Ezt pedig olyan módon teszi, hogy leutánozza az összes környékbeli madár hangját, még a kokaburráét is. Igazán meggyőző az alakítás. Még az eredetit is bolondá teszi. Legalább 20 különböző faj hangját tudja utánozni. Hogy vetétársain túltegyen, még az erdőben hallható egyéb hangokat is beleszövi énekébe. Ez például egy fényképezőgép kattanása volt. És még egy. Ez pedig szintén fényképezőgép, de motoros film továbbítású. Ez egy autó riasztó berendezése. Most pedig a közelben dolgozó láncfűrészek hangját halljuk. Ez a csodálatos alakítás csupán egyetlen példa arra, hogy mi mindenre képesek a hímmadarak azért, hogy elnyerjék a nőstény kegyeit. Udvarlási szertartású pompája és hihetetlen hangterjedelmük valósággal lenyűgöző. Ezek az előadások olyan sokféle viszony kialakulásához vezetnek a hímek és a nőstények között, hogy az ember nem is gondolná. És ez a leginkább sorsdöntő szereplés minden madár életében, amint azt a következő részben látni fogjuk.